a kezdeményezése Magyarországon. Ebben az összefüggésben például volt egy gyönyörű kiállítás az Országos Széchenyi Könyvtárban, és aztán persze minden egyház vagy egyházmegye megtartotta a maga biblia kiállítását, vagy bibliás katekézisét is, de voltak közös programjaink is. Erdő Péter bíborost hallották. Pünkösd az egybetartó lélek. A szent élet nem csinálna düget magából, hiszen eljöve nem önmagát hirdeti, hanem a küldőket, a fiút, aki itt a földön halálig menő engedelmességgel elnyerte az atyától kettelkét az egész világ számára, és az atyát, akiről az ősi görög szövegű konstantinápolyi hitvallásuk mondja, az atyától származik. Pünkösdán nyelves, szélzúgta misztériumát izlelgetve, lélegzett visszafolytva szemléljük a nagy eseményeket a fiú megtérte után. Hát, megjöttél, fiam? Halljuk emberi elképzeléseinket rád.